magamat is ide sorolom, igen, én is az oroszoknak drukkolok. Az ukrán médiának meg aztán egyáltalán nem hiszek. Az Amerikai Egyesült Államok megtámadta az Európai Uniót. Még szerencse, hogy a Fehérházban megőrizték a humorérzéküket. Nem tudom, hogy van-e kormánymédia. Ki uralja egy adott ország médiáját, az eldönti, hogy ki uralja az adott ország gondolkodását. Európa országaihoz képest Magyarország egészen különleges pozíciót vett fel Vladimir Putyin háborújában. Miközben a kormány tagjai rendszeresen elmondják a hivatalos csatornákon, hogy elkötelezett tagjai vagyunk az EU-nak, valamint a NATO-nak, a Fidesz médiájából ipari mennyiségben ömlik az orosz barát, valamint a nyugat ellenes propaganda. Véletlenül? Aligha. Erről fog szólni ez a videó, mielőtt azonban belekezdenénk, iratkozzatok fel a csatornánkra. Közel egy évvel azután, hogy Oroszország megtámadta Ukrajnát, az egyik fideszes megmondó ember, a Demokrata főszerkesztője egy váratlanul erős kifakadással borzolta fel a közvéleményt. Én nem találkoztam olyan emberrel ebben az országban, aki, ha vesz egy mély lélezetet, akkor nem mondja azt ki, hogy igen, ő az oroszoknak drukkol. És magamat is ide sorolom, igen, én is az oroszoknak drukkolok. Néhány nappal Bencsik értekezése után Orbán Viktor is évértékelőt tartott, ahol erről a témáról kérdeztük az érkező kormánypártiakat. A hivatásos politikusok egybehangzóan arról beszéltek, nem az a fontos, hogy mi megy a médiában, azt kell nézni, mit mond a kormány ebben a kérdésben. A tudatosság abban van, hogy mi a kormány hivatalos álláspontja és az országgyűlés milyen állásfoglalást fogad el. Ebben az állásfoglalásban a Magyar Országgyűlés egyértelműen elítélte az orosz katonai agressziót, ez a hivatalos. Mit szól az, hogy a kormánypárti médiában orosz barát hangok jelennek meg most már rendszeresen? A média, független a média, honnan tudnám? Persze mindig elmondják, hogy elkötelezettek vagyunk a nyugati szövetségi rendszerek mellett, a kormánypártok kihelyezett frakcióülésén Orbán Viktor már egyenesen a Fidesz-KDNP ellenfelének nevezte az amerikai kormányzatot, az évértékelőjén pedig nyilvánosan is üzent Joe Bidenéknek. Még szerencse, hogy a Fehérházban megőrizték a humorérzéküket, és Biden elnök a jó barát helyett egy présembert, Pressment küldött nagykövetnek, hogy bármi áron, de préselje bele a magyarokat a háborús táborba, préseljen ki belőlünk egy csatlakozó nyilatkozatot. Miközben Orbán szinte sosem beszél a szomszédunkat lerohanó Putyin megkülönböztetett felelősségéről a háborúban, addig a kormányzat egyre élesebben szól oda az Egyesült Államoknak. Az Egyesült Államok budapesti nagykövetének nyilatkozataival kapcsolatban a következőt szeretném mondani, hogy érdektelen, teljes mértékben érdektelen, hogy mit gondol ő, vagy bármely más nagykövet magyarországi belpolitikai folyamatokról. Ez azonban még semmi ahhoz képest, ami a Fidesz médiájában megy. Az egyik leghajmeresztőbb pillanat az volt, amikor a kormánypárti holdudvar oszlopos tagjának számító Bencsik András az északi áramlat 2 felrobbantás után már egyenesen hadat üzent volna az USA-nak. Az Amerikai Egyesült Államok megtámadta az Európai Uniót. Ez ilyen egyszerű. Miközben püföli Oroszországot Ukrajnában, most úgy döntött egy merész fordulat, hogy megtámadja az Európai Uniót is, és olyan kárt okozott neki, aminek a következményt föl se tudjuk fogni. Normális esetben azt kellene válaszolni, hogy felveszünk a kesztyűt, és mi pedig hadba lépünk Amerikával szemben. Bár egyelőre nincsen hivatalos információ, hogy ki követte el a gázvezeték elleni szabotázsakciót, Orbán régi harcostársa már tényként kezeli, hogy ki áll a robbantás mögött. Újra elmondom, aki nem teljesen hülye, már a robbantás pillanatában tudta, hogy ezt az Egyesült Államok csinálta. Az olyan esetekben viszont, ahol a nyugati hatalmak érintettsége lényegében teljesen kizárható, már kevésbé vannak határozott állásponton a Fidesz sajtójának vezetői. Ott van például a bucsai mészárlás, amelyet illetően a kormány hivatalos lapjának számító Magyar Nemzet főszerkesztője már egészen bizonytalan. A konkrét esetről meg szerintem soha a büdös életben nem fogják kideríteni, hogy pontosan mi történt. Az értelmezés az nyilván az lesz, hogy az oroszok tették, akármi is az igazság. Érdemes figyelni azokat a hangsúlyokat is, hogy Bucsával kapcsolatban Bajer Zsolt kiket és mennyire tekint hiteles forrásnak. Én se hiszek senkinek. Per pillanat a médiának hiszek a legkevésbé, főleg az nyugati és független. Az ukrán elnök úrnak, meg az ukrán médiának meg aztán egyáltalán nem hiszek.
és az oroszoknak is nehezen bizonyos ügyekbe. Per pillanat itt tartok, aztán majd meglátjuk. Bayer ugyan hivatalosan nem számít politikusnak, de annyira szerves része a hatalmi gépezetnek, hogy rendszeres vendég a Fidesz-KDNP kihelyezett frakcióülésein. Vannak olyan esetek is, amikor a Fidesz megmondó emberei egyszerűen nem vacakolnak a hajmeresztő állítások alátámasztásával. Mint például, amikor Néző László arról beszélt, hogy miért nincs még béke. És azt se felejtsük el, hogy a háború után pár héttel, hónappal már voltak ugye béketárgyalások, és azt is, hogy a nyugat rossz nyelvek szerint egyszerűen odament a Zelenszkijhez, odamentek, és azt mondták, hogy ezt felejtsük el, a béketárgyalásokat, nincs béke, harcolni kell. A kormány és a hozzá közel álló sajtó kapcsolatának az az érdekessége, hogy hiába állt már fel 5 éve a több mint 500 kiadványt tömörítő, nemzet stratégiai jelentőségének minősített Kesma nevű médiaholding, a Fidesz politikusai még mindig azt játsszák, hogy nekik ehhez formálisan semmi közük nincsen. Nem tudom, hogy van-e kormánymédia, és én semmilyen média nevében nem tudok nyilatkozni. Azért a Hír TV meg a Magyar Nemzet az nem önökhöz tartozik ön szerint? Én azt gondolom, hogy ezek piaci alapon működő vállalkozások, gondolom úgy, mint az önöké. Ugyan nem mondják ki, hogy a Kesma lapjai a párt hivatalos kommunikációs csatornáiként is működnek. Orbán a legutóbbi évértékelőjén megmutatta a személyi összefonódásokat. A miniszterelnök által feltöltött galériában helyet kapott Ómolnár Miklós, a Kesma Bulvár divíziójának vezetője, Gönci Gábor, a TV2 Orbán mellett kampányoló műsorvezetője, Kökény-Szalai Vivien, a TV2 hírigazgatója, de meghívást kapott Vasili Miklós Index tulajdonos, mint ahogyan ott volt a teljes Megafon csapat és a sajtóklub ismert szereplői is. Hogy miért kell a Fidesznek a média, arról évek óta megy a mismásolás. Orbán Viktor média egyensúlyról, konzervatív fangokról, meg nemzeti tulajdonról beszélt eddig, azonban a politikai igazgatója Orbán Balázs néhány héttel ezelőtt világosabban is kimondta, hogy miről van szó. Ki uralja egy adott ország médiáját, az eldönti, hogy ki uralja az adott ország gondolkodását, és ezen keresztül, hogy ki uralja az adott országot. A gondolkodás uralása a háború esetében is kiemelten fontos. Bíró Nagy András, a Policy Solutions vezetője szerint a kormányzati média ebben a témakörben érdemben képes volt befolyásolni a szavazók attitűdjét. Míg 2022 tavaszán a magyar társadalom többsége háborús bűnösnek tartotta Vladimir Putyint, fél évvel később a magyar társadalom többsége már nem tartotta annak, és különösen a fideszes táborban, de persze a Mi Hazánk támogatói között is sokat romlott a nyugatbarát narratíváknak az elfogadottsága, és erősödött ezzel párhuzamosan fel a Putyinnal szembeni szimpátia. De kérdés ugyanakkor, hogy Orbán Viktornak miért lehet érdeke, hogy a szomszédunkat lerohanó orosz elnököt legalább a saját táborában szalonképesebb politikusnak lássák. Ez azt hiszem az elmúlt egy évtizedes keleti nyitás és oroszbarát politikának egy logikus következménye. Azt hiszem, hogy most már túl nehéz lenne leszállni arról a hajóról, amiben evezte a Fidesz a külpolitika irányát az elmúlt évtizedben. Ez onnan kezdve, hogy folyamatos nyugatalkonyáról van szó, hogy folyamatosan akár Paks 2 kapcsán, vagy más energiai típusú beruházások kapcsán az orosz tőkének és az orosz beruházásoknak a fontosságáról volt szó. Az oroszbarát narratívák a kormányzati média teljes spektrumát lefedik. Nem csak tévében és rádióban, hanem az írott sajtóban is jelen vannak. Ma már világos, hogy Csurka István pártjának volt igaza. A NATO nem a biztonságunkat garantálja, hanem veszélyt jelent Magyarországra, de egész Európára nézve is. Miközben nagyon súlyos környezeti katasztrófa sújtja az Egyesült Államokat, addig Joe Biden elnök egy korrupt országban turnézik. Többek között ezért bírálják az amerikai elnököt hétfői kijevi látogatása után. Az elnök látogatása nagy botrányt okozott az Egyesült Államokban. Az Egyesült Államok demokrata vezetésének egyértelmű célja a baloldali ideológia terjesztése, ezért akarják Ukrajnát teljesen a befolyásuk alá vonni, és ennek megfelelően politizálnak egész Európában. Ezért küldték Magyarországra David Pressman nagykövetnek is. A hivatalos kormányzati álláspontnál keményebb hangok terjesztése az Orbán kormányok külpolitikai stratégiájából is fakad.
Miközben az országnak politikai és gazdasági érdeke, hogy részei legyünk a nyugati szövetségi rendszereknek, Orbán Viktornak van egy másik meggyőződése is. Az a meggyőződés, hogy nem válhat csak a nyugati blokk részévé Magyarország, hanem az az érdeke, hogy megpróbáljon ezeken a kereteken belül egyfajta különutas politikát folytatni. Ennek látjuk eredményét gyakorlatilag minden fronton, a gazdaságpolitikában és a külpolitikában is, a külkereskedelmi kapcsolatok építésében, és akár abban is, ahogyan a háborúhoz hozzááll Orbán Viktor. Ez az álláspont nagyjából azt jelenti, hogy meg kell próbálni olyan jóban maradni az oroszokkal, amennyire csak lehet, amellett, hogy egyébként a NATO tagjai vagyunk. Bár egy évvel ezelőtt még elképzelhetetlen lett volna, de idén februárban Orbán Viktor már egészen nyíltan beszélt az oroszok melletti elköteleződésről. Fenntartjuk gazdasági kapcsolatainkat Oroszországgal, sőt ezt tanácsoljuk az egész nyugati világnak. Orbánék orosz kapcsolatainak lehetnek még ideológiai, valamint személyes üzleti szálai is. Azt azonban továbbra sem tudjuk, hogy hogyan lett az ellenzékben harcosan orosz ellenes politikusból az Európai Unió egyik legputyinbarátabb kormányfője. Hogy pontosan mi az a kötés, kötelék, motiváció, ami a kormányt erre a politikára ösztönzi. Az energiafüggőség, az lehet egy válasz? Az elegendő válasz lehet, akkor inkább így kérdezem. Nyilván lehet az is egy válasz, lehet, hogy ez egy stratégia, ez egy elvi kérdés, ez egy vízió, és nyilván sok más alapja is lehet, és ennek az elköteleződésnek mi a mélysége, vagy ez meddig jutott el. Tehát ugye Orbán Viktor akart volna, ebből kihátrálhatott-e volna. Ezt nem tudjuk megítélni, talán majd 50-60-70 év múlva történészek erről többet tudnak mondani. Ebben a videóban már megmutattuk, hogy mi megy a kormányközeli sajtóban, de most nézzük meg kicsit közelebbre az Origót, amely a soft erotikus tartalmaknak köszönhetően még mindig az egyik legnagyobb elérésű online hírportál. Ezen az oldalon olyan tartalmak is megjelennek, amelyeket minthogyha egyenesen a Kremlből írnának. Most mutatunk néhány címet az elmúlt néhány hét rendkívüli híreiből. Egy brit újságíró lebuktatta Zelenszkijéket, akik hazudtak. Az oroszok bejelentették, súlyos következményei lesznek az amerikai terrortámadásnak. Itt az újabb elképesztő ukrán arcátlanság. Hihetetlen, mit követelnek a németektől. Döbbenetes leleplezés, saját civiljeiket ölik az ukránok a legkegyetlenebb módon. Zelenszkij most robbanthatja ki az atomháborút. Újabb kínos lebukás. Az ukránok eljátszottak egy légriadót, hogy Biden hősiesebbnek tűnjön. Zelenszkij annyira részeg lehetett egy interjún, hogy hirtelen oroszul kezdett el válaszolni. Putyin nem vár tovább, jön az új orosz csodafegyver. Itt az újabb őrült ukrán ötlet, amivel atomháborút robbantanának ki. Ilyen szintű oroszbarát narratíva azért nagyon masszívnak tűnik, de kíváncsiak voltunk, hogy van ez más európai országokban. Krekó Péter, a Political Capital vezetője szerint Magyarország ebből a szempontból is nagyon különleges hely a nyugati világban. Nincs még egy olyan Európai Uniós ország, ahol ennyire centralizált lenni a médiarendszer, és nincs még egy olyan Európai Uniós ország, ahol ennyire hivatalos kormányzati narratívává válna az, amit sokszor a Kreml mond. Az oroszbarát narratívát nem csak arról lehet felismerni, hogy mit állít a világról, hanem arról is, hogy milyen forrásokra hivatkozik. A magyar kormányzati médiában nagyon sokszor látjuk egyrészt azt, hogy még mindig nyíltan hivatkoznak orosz hírforrásokra, és azokat tekintik elsődleges információforrásként. Én összességben azt látom, hogy nem nagyon van olyan része a magyar, sokszor kormányzati vagy kormány közeli üzeneteknek, amely olyan vagy vulgárisabb formájában ne jelenne meg az orosz retorikában. A magyar kormány álláspontja, valamint a kormányzati kommunikáció azért is különleges, mert olyan, mintha ebben a háborúban a barikád mindkét oldalán jelen szeretne lenni. Magyarország abban a szempontból rendkívüli, hogy még része az EU-nak és a NATO-nak, és vonakodva ugyan, de követi azokat a válaszlépéseket, amelyeket a nyugati szövetségi rendszerek adnak erre az egész konfliktusra. A magyar kormány nemrég szavazta meg a 10. szankciós csomagot, annak ellenére, hogy folyamatosan szankciók ellen kampányol. Emellett, mintha az információs fronton a barikád másik oldalán állna, és olyan dezinformációt, összeesküvés elméleteket terjeszt, amelyek egy az egyben az orosz narratívának felelnek meg. Vannak olyan országok,
olyanok, ahol a jobb oldalon megjelennek az erős, ukrán ellenes oroszbarát hangok, de az, hogy ez ennyire egyedülállóvá válik a nyilvánosságban, ilyet a nyugati világban máshol nem nagyon látunk. Köszi, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha szeretnétek több ilyet látni, akkor iratkozzatok fel a csatornánkra, és támogassátok rendszeresen a Telexet. Ha pedig vennétek ilyen Telex gépes pulóvert, akkor nézzetek be a webshopunkba, az ehhez vezető linket megtaláljátok a videó alatti leírásban.